Sziasztok, jöjjön egy újabb kütyűs adás, egy állati jó cuccot fogok nektek bemutatni, egy pillanat, hívásom van. Üdvözlöm, miben segíthetek? Jó napot kívánok, csomagot hoztam. Erre a címre, ha minden igaz. Remek, csak rakja le az ajtó elé. Oké, akkor lerakom ide az ajtó elé. Rendben? Hát, ugye mit? Mégsem. De tudná rakni a kerítésen belőle, ott mégiscsak nagyobb biztonságban van. A belső részre? Köszönöm. Rendben, rakom. Köszi. Köszönöm szépen. Na de kérem, ez mégis mi? A kamera látott mindent. A mai videónk főszereplőjét bemutatom nektek. Tadám, ez a Tapo videókaputelefon ajtócsengő Combo Kit. A legnagyobb előnye, hogy a külső egységünk teljesen vezeték nélküli. Nem kell hozzá sem tápellátás, sem vezetékes internet, még wifi kapcsolat sem, és a belső egységgel, mert azért a belső egység van hozzá, és a belső egységgel se kell semmilyen vezetékes kapcsolat. Szóval csak fölhelyezzük, és már működik is, ha minden jól megy. Este van, hát ki látja, nincs itt senki. Kamera hol? Ja, ez csak egy kaputelefon. Ez nem egy mozgásérzékelős kamera. Az eszközt egyébként tudjuk használni nem csak videós kaputelefon csengőnek, hanem egy kültéri vezeték nélküli kamerának is, bár ilyenkor az üzemidő azért nagyban csökkenni fog, hiszen hogyha folyamatos mozgásérzékelő készenléti módban fog állni a kamera, akkor az akkumulátor gyorsabban fog merülni. A gyártó egyébként azt mondja, hogy 180 nap üzemidővel számoljunk, a videó végén viszont elmondom a valós számokat tapasztalataim alapján, maradj itt végig. És akkor jöjjön egy nagyon fontos, talán az egyik legfontosabb funkciója a kamerának, be tudsz állítani privát zónákat. Nem is egyet, többet is, hiszen a törvény szerint nem lehet megfigyelni mindent. Akadhatnak a megfigyelt területen kényes privát pontok, így ki lehet szűrni az olyan problémás magánterületeket is, ahová esetleg rálát a kamera. Persze ezt csak ha kaputelefonnak használod, akkor nem kell beállítani. A Tapo még ennél is tovább ment, hiszen van egy személyes adatvédelmi mód, ahol még a streaming szolgáltatását is korlátozza, tehát megtekinteni se tudjuk, hogy mi van a kamera előterében. Ezek a funkciók természetesen kibe kapcsolhatók, attól függően, hogy hova szereljük fel a kamerát, mennyire érzékeny ez a terület, amit megfigyelnénk. És akkor beszéljünk egy picit a belső egységéről, vagyis a hozzá kapott okos hubról, a Tapo H200-asról, ami egyébként nem csak ennek a hubja, hanem ha van Tapo okos otthon ökoszisztémánk, akkor többfajta eszközt is tud vezérelni, ilyenek például a mozgásérzékelők, az okos kapcsolók, még az okos vízérzékelő is, vagy egyéb Tapohoz köthető okos eszköz kiegészítők, és természetesen a Tapo D230-as okos csengőnk is vele kommunikál, ami egyébként memóriakártya fogadására is képes. A belső hubot viszont már össze tudjuk kötni vezetékes LAN kábellel vagy Wi-Fi-vel is. Egy jó tanács, hogy a külső egység és a belső hub azért olyan túl messze ne legyen egymástól, bár nekem konkrétan 1, 2, 3 betonfal is elválasztja, és tökéletes 2K-s képet rögzít a kamera így is. Hogy ezt nagyjából hova tudjuk tenni, felbontásban a HD és a 4K között van a 2K, egy picivel közelebb a HD-hez. És ez még mind semmi, hiszen a kamera 4:3-as képaránnyal rendelkezik, tehát alul-felül is többet látunk, és 160 fokos látószöggel rendelkezik. Én a postaládához szereltem fel ezt a kis kütyűt, egy nagyon picit még a postaláda is beleszól a képbe. A kamera installálása pik-pak fog menni, le kell tölteni a Tapo okos otthon applikációt, ha ezzel már rendelkezünk, akkor már csak hozzá kell adni a terméket. Egyel számoljunk, hogy a telepítés előtt az akkumulátorát föl kell majd tölteni a csengőnek. Nekem egy olyan 4 órát vett igénybe a töltés, nem érdemes, nem 100%-os állapotban kirakni a csengőt majd. A felszerelése pofon egyszerű, tényleg pillanatok alatt megvan, csak kinézzük, hogy hova kell. Ha ez megvan, akkor csak simán fogunk egy fúrót, a hozzá kapott 2 tiplit, és felrakjuk vele. Én ezt ajánlom, sokkal stabilabb lesz, mint a szintén hozzákapott 2 oldalú 3 mm-es ragasztóval. Én szerintem, ha biztosra akarunk menni, akkor a csavart választjuk. Amilyen szélsőséges időjárások vannak mostanában, soha nem lehet tudni. Apropó eltávolítás, emiatt se izguljon senki. Ha szabotázs éri a kamerát, akkor beindulnak a vészfolyamatok, és még rezettel sem lehet a kamerát
működésre bírni utána. Arról nem is beszélve, hogy természetesen mi meglátjuk, hogy ki vitte el, hiszen a belső egység az házon belül van mindig, ez egy hatalmas előnye, nem fér hozzá az esetleges tolvaj vagy illetéktelen behatoló. Úgyhogy ezt mindenképpen csak azután állítsuk be majd a telepítéskor, miután már tökéletesen felszereltük a helyére az eszközt. A cucc egyébként rendkívül sok jósággal van még megáldva, először is éjszaka is tökéletes szint látunk rajta. Ha valaki csönget, azonnal tudunk rá válaszolni. Rendelkezik AI képfelismerő rendszer, amivel autót, embert, állatot és egy nagyon nagy durranás, csomagot is, tehát a csomagküldő szolgálat emberét is föl fogja ismerni, így a telefonunkra már úgy jön az értesítés, hogy önnek csomagja érkezett, kívánja fogadni? Fölvesszük, és már beszélgethetünk a futárral is. És természetesen nem kell fölfednünk, hogy hol vagyunk, hiszen akivel kommunikálunk, az nem tudja, hogy éppen a világ másik végén vagyunk-e, vagy csak lusták vagyunk kijönni a kapuhoz. És tudunk közvetlen instant üzenetekkel is válaszolni, egyelőre ezt még csak angol nyelven. Bár ahogy a tapót ismerem, és a szoftverfejlesztéseket abban kimagaslóan jól működnek, hiszen a szoftver frissítésekbe folyamatosan fejlesztenek, javítanak, ami ma még nem működik, holnap már lehet, hogy igen. És természetesen belső csengőként is szolgál, amiben többfajta csengőhangot is be tudunk állítani, és olyan hangerővel szól, hogy nekem a 75 négyzetméteres lakás teljes, mind a két szintjén lehet hallani. Ha esetleg meg kint vagyunk a kertben, és van más tapó kiegészítő cuccunk is, mint például a tapó okos izzók, akkor be lehet rá állítani mindenféle okos műveleteket, például váltson át a lámpa egy adott színre. Én például beállítottam a pirost, úgyhogy ha kint vagyok a kertben és jön egy csengő, akkor a lámpák átváltanak piros színre. És akkor nézzük az üzemidőt, hogy mik az én tapasztalataim. Szóval 180 napot ígér a gyártó, na most ez nem lesz meg, ez szinte biztosan állítom nektek. Én azt mondom így a használat után és az akku merültség függvényében, hogy 3 hónapot minden körülmények között akkor is ki fog bírni ez a kis eszköz, hogyha nálunk iszonyú forgalom van a ház előtt, és mindenki állandóan csengetni fog. Ennél csak több lehet, de a 6 hónapot már nem fog elérni, úgyhogy az igazság valahol a 3 hónap és a 6 hónap között lesz. De a jó hír, hogy pikpak leszerelhető, és bármikor fel tudjuk tölteni az akkumulátort egy micro USB töltő segítségével. Ez az egyetlen rossz pontja igazából a kis tapó cuccnak. Igazán lehetne már 2023-ban USB-C rajta. Ez dobta a gép. Egy szó mint 100, nagyon megszerettem a kis kütyükét. Ez egy igazán hiánypótló cucc volt a tapótól, úgyhogy ezt csak ajánlani tudom. Instant get, hogyha szükséged van egy jó videós okos csengőre. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál, nagyon köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, remélem, hogy tudtam segíteni. A komment szekció tiétek, hogyha bármi kérdés van, igyekszem mindenkinek válaszolni. Ha van tapasztalatotok ezzel a kis kütyűvel kapcsolatban, akkor is írjátok meg. Ha tetszett, akkor like, ha még nem iratkoztál fel, akkor léci tedd meg, ezzel nagyon támogatod a csatornát, és elősegíted, hogy még több ilyen kütyűt tudjunk tesztelni itt nektek. Szóval iratkozz föl, köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok! Találkozunk a legközelebbi videóban.